a legtöbb növény ültetési szezonja éppen szeptember hónapra esik. A nagyobb kertészeti áruházakban szebbnél szebb dísznövények közül válogathatunk, és hogyha ön azt szeretné, hogy a kertje tavasszal virágba boruljon, akkor a hagymás növényeket is ebben a hónapban kell elültetnünk. Az ősz beköszöntével sokan úgy gondolják, hogy a kertészeti munkáknak vége van, pedig az ültetési szezon csak most indul be igazán. Ültessünk bátran, díszítsük szebbnél szebb növényekkel a kertünket. Sokan találkoznak azzal a problémával, hogy ilyenkor ősszel, amikor már nem virágoznak a virágágyi évelők, nem virágoznak a virágos cserjék, tulajdonképpen egyhangú lesz a kertjük, szinte csak zöld. Ennek kiküszöbölésére mutatok egy pár növényt, ami egy kicsit színben feldobhatja a kertet. Nos, mindjárt, ha már itt állok mellette, akkor bemutatom ezt a csodálatos kis növényt, ami egyébként a japán juhar. Ő egy félárnyékos helyet kedvelő, savanyú talajba ültetendő lombhullató cserje. Nyáron is gyönyörű szép bordó színe van, viszont ősszel átváltozik egy csodálatos lángvörös színű növényé. Másik hasonló tulajdonságokkal rendelkező növényünk a vadszőlő, amely egész szezonban gyönyörű szép zöld levelével takarja akár a házfalat, akár a kerítésünket, ilyenkor ősszel pedig ő is felvesz egy ilyen gyönyörű bordószint. Választhatunk olyan növényeket is, amelyek egész szezonban valami érdekes színnel díszítenek, mint például ez a csodálatos kis fagyal, ami egy tarka levelű változat. Tulajdonképp sövényt lehet kialakítani belőle, szoliterként is alkalmazhatjuk, és mindig egy kis szint hoz az egyhangú zöld kertünkbe. Következő növényünk a talajtakaró rózsa, amelynek előnye a többi virágzó cserjéhez képest, hogy ő még ilyenkor is hoz virágokat. Megfelelően meccve, az elvirágzott részeket levágva egész nyáron, szinte egész ősszel is akár virágoztathatjuk, és így szintén színt hoz a kertbe. Napos helyre, meleg napos helyre ültetendő növény a borbolya, amely, hogyha nem kerül árnyékba, nem zöldül ki, és ilyen szép bordó színnel díszít. Ő egyébként egy lombhullató cserje, sajnos télen eldobja a lombját, de tavasszal kihajtva újra gyönyörű bordón színt vesz fel. Választhatunk a kertünkbe olyan zöldlevelű cserjéket, akik valami kis titkot rejtenek, méghozzá azt a titkot, hogy ősszel a termésük csodálatos színben díszít. Ő egyébként a tűztövis, ami egyébként egy nagyon mostoha kis növény a kis tövisei miatt. Lombhullató cserje, viszont egész télen rajta maradnak ezek a gyönyörű színes bogyók, ezáltal egész télen színt hoz a kertünkbe. Egy másik hasonló növény, a talajtakaró madárbirs, ami egész nyáron gyönyörű szép zöld lombbal díszít, ilyenkor pedig a kis piros bogyói dobják fel a kertünk színvilágát. Ő már akár ismerős is lehet a nézők számára, ő a magyar, egy örök zöld cserje, ami szintén gyönyörű szép piros bogyókat hoz ilyenkor ősszel, és egész télen feldobja a kertünket. A cserjék színes kavalkádjából bárki kedvére válogathat, a gyönyörű bordós árnyalattól az izzó vörösig. Sokan nem is tudják, de ezekben a hónapokban kell elültetnünk a különböző hagymás virágokat is, amelyek kellő gondozással, tavasszal már a kertünket díszíthetik. Vásárláskor szép, egészséges és kemény hagymákat válasszunk. Ültetéskor két fontos szabályt kell betartanunk. Mindig ügyeljünk arra, hogy a hagyma csúcsa fölfelé nézzen, a gyökér része pedig lefelé mutasson, hiszen itt fog majd kigyökerezni, és a felső részen fog kihajtani. Nem szabad figyelmen kívül hagynunk az ültetési mélységet sem, aminek a hagyma két és félszeresével kell megegyeznie. Ez egy átlagos jácint és tulipánhagyma esetében körülbelül 10-15 cm-t jelent.
Ültetéskor nyissunk a talajba egy kisebb lyukat, helyezzük bele a kiválasztott hagymát, majd húzzunk rá földréteget. A talajt mindig tartsuk nedvesen és gyommentesen, viszont ne öntözzük túl. Jelölő pálcák segítségével tavasszal tudni fogjuk, hogy hol bújnak ki a virágaink. A hagymás növényeknél fajtától és típustól függően évente vagy két évente elvirágzás után fel kell őket szedni. Tároljuk száraz, hűvös helyen egészen őszig, majd újból elültethetjük őket, hogy tavasszal virágba borítsák kertünket.